topos forrás, az elnyert összeg 100%-át megkapják az önkormányzatok. 120 munkahelyet teremtenek, lassan gyártásra kész az Enflexilo Kft. Új üzemcsarnoka. Fél évszázad, 50 éves lett a Jaminai Tündérkert óvoda. Jó estét kívánok, Önök a 7.tv híradóját látják, Horváth Szabolcs vagyok. A terület és településfejlesztési operatív program támogatói szerződéseit egy hónapon belül meg kell kötni, évvégéig pedig a nyertes pályázóknak el kell érniük a 66%-os készültséget, fogalmazott az Európai Uniós források felhasználásáért felelős államtitkár Békés Csabai sajtótájékoztatóján. A mostani kiírás egyik újítása, hogy az önkormányzatok a támogatói szerződések megkötésétől az elnyert összeg 100%-át megkapják, így nem léphetnek fel pénzügyi problémákkal a projektek kivitelezése alatt. Összesen 1300 milliárd forint áll rendelkezésre a terület és településfejlesztési operatív programban, amelyből Békés megye 2020-ig közel 58 milliárd forintban részesül. Békés megyében korábban közel 8 milliárd forintos értékben születtek nyertes top pályázatok, a múlt héten pedig összesen több mint 18 milliárd forint értékű nyertes pályázatról született döntés. Békés megyének a fejlesztési kerete majdnem duplája egy nyugat-magyarországi megyének. Tehát innen is látszik, hogy a területi különbségeknek a mérséklése, Kelet-Magyarország, azon belül Békés megye, viharsarok felzárkóztatása egy nagyon fontos eleme ennek a programnak, hiszen leellenőrizhető mindenki számára 20-30 milliárd forintos fejlesztési keretből gazdálkodhatnak Nyugat-Dunántúlon, itt pedig mi 58 milliárd forintos megyei kerettel és egy 13 milliárd forintos Békés Csabai kerettel. A nyertes pályázók számára egy információs napot is szerveztek. Dancsó József, a Magyar Államkincstár elnöke kiemelte, az önkormányzatoknak pontos jogi, gazdasági és műszaki ismeretekkel kell rendelkezniük a sikeres projektek érdekében. A legfontosabb teendő az, hogy a támogatási szerződéseket most megkössük a döntések után. Erre gyakorlatilag ez a hónap áll rendelkezésre. Ennek alapján az előlegek lehívása történhet meg, hiszen ez a támogatási szerződés azt a jogi keretet biztosítja, amely alapján a pénzekhez, a kedvezményezettek hozzájuthatnak, és a cél az, hogy évvégéig legalább kétharmados ütemekig eljussanak ezek a projektek. A mostani kiírásban több változás is életbe lépett, hiszen egyik cél az, hogy a forrás 60%-át gazdaságfejlesztésre kell fordítani. Rákosi Balázs Európai Uniós források felhasználásáért felelős államtitkár fontos újításnak nevezte azt is, hogy ezúttal nem léphetnek fel pénzügyi problémák a projektek kivitelezése alatt. Amikor most a nyertes önkormányzatokkal megkötjük a támogatási szerződést, akkor az első naptól kezdve rendelkezésükre áll a beruházáshoz szükséges teljes forrás. Tehát nem lesz az a probléma, hogy likviditás probléma van, majd a vállalkozóikat nem tudják kifizetni. Itt az első naptól kezdve az a teljes beruházáshoz szükséges összeg az a rendelkezésre fog állni. A megyei fejlesztési biztos hangsúlyozta, a pályázati igények közül azokat az elképzeléseket részesítették előnyben, amelyek az önkormányzatok számára kiadás csökkentéssel vagy bevétel növeléssel járnak. A legfontosabb szereplők közé tartozik az infrastruktúra, ami az infrastruktúrális megközelíthetőség, illetve a helyi közlekedésnek a fejlesztése, és hát nyilván a munkahelyteremtés, a munkahely megtartása, a gazdasági szereplőknek a bővülésére, bővítésére történő törekvés, és ebben is szerepel a települési operatív program csomagban olyan elem, ami ezeket a fejlesztéseket segíti. A tervek szerint ebben az évben valamennyi topos pályázat esetén megkötik a támogatási szerződést. Így 2020-ig az uniós pénzügyi ciklus végéig valamennyi nyertes projekt kivitelezése befejeződhet. Lassan gyártásra kész az Enflexilo Kft. Új üzemcsarnoka. A kevesebb mint egy év alatt felépített épületkomplexumot, illetve a beszerzett gépeket a Marcek csoport tulajdonosa is megnézték a napokban. A flexibilis csomagolóanyagok gyártásával foglalkozó cégnél egy új 3500 négyzetméteres raktár és a 4500 négyzetméteres gyártóbázis épült, összesen 3,3 milliárd forintból. Ez a gép 3,5 millió négyzetméter kapacitású működésre képes havonta. 8 színnel nyomtat és 1270 mm a maximális nyomtatási szélessége. A szerkezet az Enflexilog egyik új büszkesége. Összesen 4 nagy teljesítményű gépet szereztek be 900 millió forintból. Flexibilis csomagolóanyagot fogunk gyártani, ez talán közérthetőbb úgy, hogy a fóliákra nyomtatott csomagolóanyagokról beszélünk.
Ennek jelenleg egy nagyon komoly, ilyen erősödő piaca van Európában, és nem csak Magyarországon. Erre próbálunk mi megoldást találni, illetve választ találni a megrendelőink irányába. A kevesebb, mint egy év alatt felépített csarnokot, illetve a beszerzett gépeket a Marcek csoport tulajdonosai is megnézték a napokban, és elégedettségüket is kifejezték. A Marcek cégcsoport több mint 10 éve van jelen Békéscsabán. A tulajdonos szerint nem volt kérdéses, hogy a három telephely közül a Békéscsabait tovább kell bővíteni. Erről Johannes Mihály Vareka aktuális című háttérműsorunkban beszélt. Ez a 10 éves, nagyon eredményes együttműködés adta meg nekünk az alapot arra, hogy új céget alapítsunk Békéscsabán. Ez egy olyan iparágban lesz aktív, amely egy nagyon komoly fejlődés előtt áll. Semmilyen kétségünk nem volt arról, hogy ez Békéscsabán jó helyen lesz. A 3500 négyzetméteres raktár és a 4500 négyzetméteres gyártóbázis összesen 1,6 milliárd forintból épült fel. A gyártósort április végére letesztelték, és a próbaüzem is lezajlott. A gépsoron májusban veszi kezdetét a munka. A cég a beruházással 2020-ig 120 új munkahely teremtését vállalta. Az ápolókat köszöntötték csütörtökön a Békés megyei központi kórház Réti Pál tagkórházában, az ápolók nemzetközi napja alkalmából. A rendezvényen az intézmény főigazgató helyettese dr. Boros Zoltán megemlékezett azokról a hazai és külföldi elődökről, akik a szakma alapjait tették le, de kiemelte, hogy a ma ápolói is hősök. Az ápolókat ünnepelték a Békéscsabai kórházban, az ápolók nemzetközi napján. 1820. május 12-én született ugyanis a brit Florence Nightingale, aki hazája első fronton dolgozó ápolónője volt, és megírta az első ápolói kézikönyvet. Akkor legyél ápoló, ha ismered a türelmet. Ha másoknál benne, sokkal több a szeretet. Emellett a Magyar Ápolási Egyesület az idei évet Kossuth Zsuzsanna emlékévnek nyilvánította, mivel február 19-én volt a szakma hazai úttörője születésének 200. évfordulója. Mindketten saját hazájukban megteremtették az ápolás alapjait, mindketten háborús időszakban fejtették ki tevékenységüket. Kossuth Zsuzsanna a szabadságharc idején, Florence Nightingale a krími háború idején, viszont Kossuth Zsuzsanna 5 évvel korábban tette mindazt, amit Florence Nightingale, és erre csak a utóbbi években derült fény. A Réti Pál tagkórházban az ápolók nemzetközi napja alkalmából köszöntötték az ott dolgozó ápolókat. Az ápolói tevékenység az egy annyira fontos szegmense az egészségügynek, és őszintén szóval csak zárjában nem mondom, hogy mostanában azért bajban is vagyunk az ápolói létszámmal, nem csak itt, hanem országosan, hogy illik méltóképpen és kell is megünnepelni azokat, akik ezt végzik, a nagy elődöket. Az eseményen köszöntötték az év szakdolgozóját, a gyógytornászként dolgozó Rákóczi Józsefnét, majd az egészségügyi szakdolgozók tudományos ülését is megtartották. A rendezvényen megnyitották a Kossuth Zsuzsanna emlékkiállítást, amely az 1800-as évek közepétől mutatja be a szakma hazai fejlődését, ugyanakkor kiemelt figyelmet fordít Kossuth Lajos legfiatalabb húgának munkásságára. Kihirdették a Békéscsabai Önkormányzat ifjúsági pályázatának eredményeit. Idén 35-en pályáztak sikeresen a legkülönbözőbb ifjúsági programokra. Békéscsabán két év alatt 2,5-szeresére nőtt az ifjúsági programokra fordítható támogatási összeg. Összesen 37 pályázatot nyújtottak be békéscsabai civil szervezetek, iskolák, kollégiumok és intézmények, melyből 35 elképzelést támogatott is az önkormányzat közgyűlésének, közművelődési ifjúsági oktatási és sportbizottsága. Idén a pályázat feltételein is könnyített a város, annak érdekében, hogy minél többen tudjanak sikeresen támogatást igényelni. A kulturális terület, az ifjúsági terület igencsak forráshiányos. Az ifjúsággal kapcsolatban úgy gondolom, hogy a bürokrácia nehezítette pálya, az elriasztja esetleg az aktív önszerveződő közösségeket attól, hogy ők maguk forrást próbáljanak szerezni a tevékenységükhöz, úgyhogy üdvözölendő ez a rugalmas pályázati rendszer. A Voke Vasutas Művelődési Ház és Könyvtára, két szabadidős klubja, a Kandó Kálmán Vasút Modellező Klub és a Vasutas Fotóklub is nyert támogatást a működésére. A 37 pályázó között nem csak civil szervezetek indultak, hanem 13 iskola és kollégium is. Iskolai légkörben
Itt szünidős táborokról beszélünk, iskola rádió működéséről beszélünk, filharmónia bérletvásárlásról beszélünk, ami egy kicsit úgy gondolom, hogy nyit az ifjúság szereplői részére. A civil részéről pedig természetesen ugyanúgy nyári táborok szerepelnek, lovas táborok szerepelnek, egészséges életmódot bemutató táboroknak a támogatása. Az ifjúsági pályázatokra felhasználható forrás emelése illeszkedik a város ifjúsági koncepciójához, hangsúlyozta Bíró Csaba. Hozzátette, ezzel azt szeretné elérni az önkormányzat, hogy jól érezzék magukat a fiatalok a városban. 50 évvel ezelőtt nyitotta meg kapuit Békés Csabán a Tündérkert óvoda. 1967-ben a város akkori jegyzőjének lakásából alakították ki az intézményt, amely két csoporttal kezdte meg a működést. Ma is sok kisgyermek teszi meg a felnőtté válás felé vezető legelső lépéseket a Jaminai óvodában. A jeles évforduló alkalmából ünnepi műsorra, énekkel, verssel, tánccal készültek az intézmény óvodásai. Az önkormányzat nevében Csicsei Ilona képviselő mondott köszönetet mindazoknak, akik lehetővé tették, hogy ennyi időn át fennmaradjon és magas színvonalú oktató-nevelő munkát nyújtson az intézmény. Úgy gondolom, hogy több olyan család van, akiknek már nem egy gyereke, két gyereke, hanem esetleg egy vagy két unokája is ebbe az intézménybe járt, és a személyes kapcsolat, a kötődés az azt jelenti, hogy megvan egy bizalom, ami alapján idehozzák a gyerekeiket, és ez nagyon fontos. 50 éve két csoporttal indult az intézmény, jelenleg 100 gyermek jár az óvodába, ahol a játékra és a mozgásra helyezik a hangsúlyt. A komplex prevenciós óvodai program alapján működnek, de új utakat is keresnek, ezért is lehet olyan népszerű az intézmény a környéken. Ha azt nézzük, hogy a demográfiai robbanáson túl vagyunk, és egyre kevesebb a gyerek, még mindig négy csoporttal működik az óvoda, és teljes létszámmal, tehát maximális csoport létszámmal működünk. Tehát az azt jelzi számomra, hogy a környékbeli szülők azért szívesen hozzák az óvodába gyerekeket, és ez azt mutatja, hogy értékelik az óvonénik a munkánkat tulajdonképpen, amit a gyerekekért teszünk. Büszkén nézték végig a gyerekek előadásait a szülők, akik elmondták, nap mint nap nyugodt szívvel bíznak csemetéi gondviselését az óvodára. Nagyon meg vagyok elégedve, a legkisebb csoportban jár az egyik kisfiam, meg a középsőbe a nagyobbik, és nagyon ügyesek, tehát felkészítik őket, abszolút elégedett vagyok a munkákkal. A le a kalappal, tehát nagyon jó. Itt lakunk a közelben, úgyhogy nincs gond, tehát nagyon jó sikerült a beilleszkedés meg minden, tehát a társak is jó, az óvónénikről nem is beszélve. Nem csak a felnőttek elégedettek az óvoda szolgáltatásaival, a mozgásra és játékra fókuszáló foglalkozások minőségi tevékenységet biztosítanak a legkisebbek számára. A Mici Mackó csoportban járok, és a kedvenc foglalkozásom a rajzolás. Miket szoktatok rajzolni? Embereket, meg ilyeneket. Miért szeretsz itt lenni? Azért, mert foglalkozunk, és táncolunk, és néptáncolunk. Az ünnepségen az egykori növendékek is tiszteletüket tették egy néptánc bemutató formájában. A kertészet fővárosává válik Gyula hétvégén. Két napon át virágvásár, koncertek, kézműves foglalkozások töltik meg a Virágok Fesztiválja programját. Pénteken szakmai konferenciával vette kezdetét a rendezvény. Dr. Görgény Ernő, a város polgármester elmondta, komoly hagyománya van a virágosításnak és a zöld felületek kezelésének a városban. A fesztivál helyszínéül szolgáló Göndöcskert is egy 19. század második felében alapított park. Idén 70 stand várja majd a látogatókat, többségük kifejezetten kertészeti kiállító lesz az ország minden részéből, akitől nem csak díszes növények vásárolhatóak, de szakmai tanácsok is kérhetőek. Nagyon fontos a szakmaisága ennek a rendezvénynek, de természetesen szórakoztató programok is kísérik ezt a háromnapos fesztivált. Holnap délelőtt 10-től kezdődik maga a virágvásár, és este már koncertek várják itt a közönséget. Este 8 óra után Hevesi Tamás lép föl, aki gyulai születésű egyébként. Tűzi játékkal is várjuk holnap este az ide látogatókat, és a vasárnap is egész nap szórakoztató programok kísérik a virágvásárt.
Országos utánpótlás párbajtőr versenynek ad otthont Békés Csaba ezen a hétvégén. Az olimpici Grand Prix elnevezésű versenysorozat soros állomásán a Csaba kupán 4 korosztályban közel 600 fiatal vívó csap össze egymással. Apáti Bálint a csabaiak egyik ifjú reménysége, a korábbi fordulókban nem remekelt, így a csabai megmérettetés számára különösen fontos. Erre a versenyre most nagyon készültem, mert az edzőm most ezen fogja eldönteni, hogy az országos csapatba ki fog bekerülni, és azért nagyon kell készülni. Naponta, hetente 5 edzésre jártam, amikor csak lehetett, amikor csak tudtam. A legkisebbek idei versenysorozata októberben Debrecenben kezdődött, majd Budapesten, Bükkfürdőn és Szolnokon keresztül vezetett az út Békés Csabára. A megmérettetésre a korábbi esztendőkhöz hasonlóan ezúttal is a hazai mezőny legjobbjai mellett ukrán, szlovák, román és bolgár fiatalok is érkeztek. A Békésovai klub a kezdetektől benne van a rendezők klubok között, tehát ugye 11. alkalommal rendezzük ezt a versenyünket most. A legfiatalabbaknak ez a legfontosabb versenysorozata, 5 versenyből áll, majd a 6. verseny, az országos bajnokság, az ugye júniusban zárja le az évet mindig számukra. A házigazda Alföld Vívó Akadémia párbajtőrözőinek jó lehetőség ez arra, hogy hazai páston mutassák meg tudásukat. Az egyesületet több mint 20 vívó képviseli. Itt sokkal jobb, mert ismerős a terep, úgy minden sokkal jobb így. Nem izgulok annyira. Kesztei Zsombor pénteken még versenybíróként segít, a verseny utolsó napján azonban már éremesélyesként léphet pástra. Hát a legutóbbi 2 fordulót megnyertem, ugyanebben bízom most is, hogy hát ha sikerül megint megnyernem. Igazából én számomra az, hogy 8-ba jutok, az alap elvárás, de majd meglátjuk. A megmérettetés szombaton és vasárnap folytatódik. A selejtezőket a Városi Sportcsarnokban, illetve a Gyulai úti vívócsarnokban rendezik. A döntősök mindkét nap 18 órától a belvárosi bevásárlóközpontban csapnak össze. A legjobbjait pihentető címvédő fiataljaival állt fel Orosházán a Telekom Veszprém kézilabda csapata a férfi élvonal csütörtök esti összecsapásán. Az első félidő szorosabb küzdelme után a második játékrész elején a bakonyiak eldöntötték a 2 pont sorsát. Pirosmezes Veszprémnek sűrű a programja, hiszen a magyar bajnoki fináléra és a Bajnokok Ligája 4-es döntőjére készül, de arra kevesen számítottak, hogy 3-4 játékos kivételével egy tartalékos, inkább fiatal tehetségekre épülő gárda lép fel az Ötvös Sportcsarnokban. A publikum így hiába várta a világsztárok, például Nagy László, Momir Ilić vagy Aaron Palmerson fellépését, ez most elmaradt. Ennek ellenére a vendégek kezdték jobban az összecsapást, a 16. percben már 7-3-ra vezettek. A 20. percben nehezebb helyzetbe került a házigazda, Herjecki Balást végleg kiállították a játékvezetők. Az első félidő hajrájában az orosháziak feljavultak, az utolsó másodpercekben Márko Knezsevic 1 gólra csökkentette a hátrányt. A második félidő elején a veszprémiek rutinosabb játékosai léptek elő és segítettek a fiataloknak. Szlovén Blagotinsek és Gulyás Péter vezetésével már 6-tal mentek. A hazaiak vezetőedzője Budai Dániel időkérésekkel is próbálkozott, de csapata nem bírt a kiváló formában védő Borbé Ádámmal. Ráadásul a Veszprém fiataljai is felnőttek a feladathoz, a 19 éves Szita Zoltán 5 gólig jutott. Az utolsó 10 percben csak a különbség maradt kérdéses, végül magabiztos 28-21-es győzelmet aratott a címvédő. Ha fiatalok későn állnak, tudnak játszani mindenki NBA-ben, és az erren nagyon-nagyon boldog vagyok, nagyon-nagyon engedve vagyok. A Békés megyei együttes ugyan próbált bravúrt végrehajtani, de támadásban nem sikerült azt a teljesítményt nyújtani, amivel meglephette volna a nagyobb nevű riválist. Az első félidő kivezetten jó iramú volt a mi szemszögünkből, utána a második félidőben azért rákapcsolt a Veszprém egy kicsit, az idősebb játékosok is többet vállaltak, és hát Borbéja nem igazán tudtunk mit csinálni, tehát rengeteg helyzetet, zicsert kiadtunk. Egy pár gyermekbetegségünk is előjött, de dolgozunk tovább, és amit az idén szerettünk volna, azt elértük. A veszprémi csapat jövő héten a Szeged ellen kezdi a bajnoki döntős párharcot, míg a 7. helyen záró Orosháza a Balmazújvárossal szemben szombaton fejezi be az idei küzdelmeket.
A híradó véget ért, ha a továbbiakban is szeretnének friss hírekkel, cikkekkel, magazinműsorokkal találkozni, látogassanak fel az oldalunkra, a behir.hu-ra. Köszönöm figyelmüket, további kellemes estét kívánok, viszontlátásra!